Gyere. Aha. Hú, ez a legjobb. És már jó használni. Ja, jó, jó, jó. De miért? Akkor se tetszene tudni átmenni. Akkor se tetszene tudni átmenni. Mert le van zárva. Hát azért vannak kint ezek a behajtani tilos táblák, tetszik tudni. Meg azért küldött a... Mindent tudok az ég egy világon, csak éppen a körlevélben mást írtak. Nem, azt írták, hogy 9-én nyitják meg. És tetszik tudni, az nem most van még. Én is itt lakom, higgyel. Csak nekünk sokkal rosszabb, mint maguknak. Mert maguk ott bent laknak egy nyugodt telepen, meg itt éljük az életet. Ezzel a kicsi fiúval. Hát higgy el, hogy nem olyan jó. Akkor miért mondták azt, hogy nyissák meg az Árnyas utcát? Akkor miért szavaztak arra, hogy nyissák meg az Árnyas utcát? Mert arról volt szó az önkormányzatnál a gyűlésen, hogy esetleg lezárják. Nem, úgy volt, hogy oszloppal. Nem, úgy volt, hogy oszloppal. Én ott voltam. Jó. Nagyon szívesen.